Gyerekek is, ez a Minecraft-tal fogunk játszani, akkor játszunk is. Jobban jó. Szarázi. Van. Ez még az első rész. Kreatívban csináltam, most meg survivalban, meg most semmi sincs. Ez a crafting. Akkor basszuk szét a levegőt. De még ha felmasszuk, szétrobban az agyam, meg a kurva anyám lesz. Járjam magam. Nem mindegy. Kettő. De kell bejárjak. Milyen szuper erőm lett. Halljak meg, léci. Kurva! Menj az anyádba lagába, no! Én is meghallok egy kis tűztől. Mi az a Minecraft? A Minecraftnak nincs értelme. De hülye. Mi az a Minecraft? Az mit jelent? Akkor... Jaj. Kibaszhatatlan. Ez a játék. Nem lehet kibaszni vele. Ez egy bajom. Ha kibaszok vele, akkor segberúgva engem egy srácra. Ilyet két szupererőm. Kurvára se tudok ütni. Csak egy ennyit kell építeni. Tudnátok, így. Azt. No, menj a picsába, no. Mit érdekel? Így. Akkor csináljunk. Gyertek, ugorjuk át. Ki az erős? Ugortam. Hát csak át kellett ugorni. Tényleg azok hol vannak? Őket kreatívban itt szarakodtam. A nyílok. Ja, ott van a robbanás. Meg van egy csomó ember. Jó kurva anyádat, azt egy kurva zombi, bazd meg most berugom, elszáll. Vagy bőg. Jó van, bazd meg, oda szaladok, hogy levágok egyet, és elrobban az agya. Gyere tehát a szarházi, na most robbanj. Hogy nem szarháziak. Ez csak creeper, le kell nyugodni. Teljesen le kell nyugodni. Miért? Nagyhoz. Ki a buli császár, csak a laliból. Csajok hívják, úgy hívnak, hogy nagy hódító. Nagy hódító. Ki a buli császár, csak a laliból. Csajok hívnak, úgy hívnak, hogy hódító. Ki a buli császár, hogy szob le a faszom. Gaci! Repül! Ide! Vagy! Nem. Segberúglak, elszállsz. Gyere te hülye fog. Nem, így ütöm meg. Wow!
mi volt? Bazd meg, fussál! Sprintelj! Nem úgy minden foszál össze helybe. Gyere tollal. Szétvágok. Hódító. Mi a fasz? Mi a faszom azok? Faszom ki van a játékban. Játszunk valami mással. Alig van játékom. Akkor legyen a crash. Alé. Jó, bazd meg, no. Csú, menjünk bökketek, bazd meg. Csú. Jó van, bazd meg, ne kezdjed újból. Na, végre. Cancel! Ennyi lett volna az a videó, sziasztok! Lájkoljatok meg, és iratkozzatok fel, nagy cső. Amen.